Mi az az önszeretet? Hogyan várhatnám el, hogy más ember szeressen engem, ha még én sem szeretem saját magamat? De honnan tudhatom, hogy szeretem saját magamat? Például olyan dolgokat teszek, amelyek feltöltenek engem, nem pedig lehúznak. Hétvégén elmegyek kirándulni, elmegyek wellnessbe, vagy készítek egy videót, mert örömet okoz számomra. Vagy elmegyek sétálni egyet az erdőbe, vagy egy parkba. Odafigyelek a testemre, a lelkemre és az érzéseimre, és csak olyan embereket engedek az életembe, akik feltöltenek, nem pedig lehúznak. Például, ha leszarnak és semmibe vesznek engem, annak nincs helye az életemben. A te érzéseid valósak, soha ne kérdőjelezd meg az érzéseidet, mert a pszichológiában ez aranyszabály. Ha te egyre szarabbul érzed magadat a másik ember mellett, mint nélküle, akkor ez egy jel, amire oda kell figyelni. A kedvesség ingyen van, ez nagyon fontos. Ha valakinek még annyit sem érsz, hogy kedvességet kapjál tőle, akkor ő nem a te embered. Ha te nem értékeled saját magadat, akkor mások sem fognak értékelni. És ha olyan embereket után szaladsz, aki nem értékel, akkor mi van veled, ember? Hülye vagy? Nem sértegetésből mondom, hanem azért, mert néha saját magunknak kell felnyitni a szemünket. Becsüld már magadat annyira, hogy nem kezded el ilyenkor bizonygatni az értékedet a másiknak. Ha eddig sem vette észre, akkor valószínűleg ezután sem fogja. Mert igenis értékes ember vagy, és megérdemled, hogy olyan emberek legyenek az életed részei, akik tisztelnek, emberszámba vesznek, és nem csak azt nézik, mit kaphatnak tőled, hanem azt is, hogy ki vagy valójában. Az önszeretet nem önzőség, mivel saját magaddal kell leélned az egész életedet. Kezd el szeretni azt, aki te vagy, és becsüld magad annyira, hogy olyan kapcsolatokat keresel, ahol tisztelnek és megbecsülnek téged.